A Ciliéket a menzából ismerem, több menzás rendezvényről, táborról, innen-onnan, és sokat meséltek erről az eszközről, mutattak is néhány tervet arról, hogy a készülő új 24 órás óra hogy fog kinézni, ebből az egyiket alig várom, hogy viseljem, annyira jól néz ki. És itt kezdtünk el beszélgetni arról is, hogy miután én kutatóként dolgozom, végezhetnék nekik egy hatásvizsgálatot az oktatási módszerről, mert ez egy több lábon álló projekt, és az oktatási módszernek a hatékonyságát érdemes volna megvizsgálni. Ehhez használtunk egy általunk összeállított eszmérőeszközt, amely az idővel kapcsolatos ismereteket és az óraelolvasással kapcsolatos kompetenciákat méri, és egy viszonylag hagyományos hatásvizsgálatot végeztünk, ami azt jelenti, hogy volt egy iskola, ahol az ő új módszerükkel tanították az óraleolvasást, meg az idővel kapcsolatos ismereteket, ezt nevezhetjük kísérleti iskolának, és volt egy kontrolliskola, ahol nem a Ciliék által kifejlesztett módszert, hanem a hagyományos iskolai tananyagot használták. És miután ez egy hatásvizsgálat, azt csináltuk, hogy ezt a mérőeszközt, ezt felvettük a kísérleti iskolában, mielőtt elkezdték volna a új kísérleti jellegű oktatást, majd 6 hónappal később újra felvettük ugyanezt az eszközt, és a kontrolliskolában, ahol a hagyományos módszert használták, és egyébként egy nagyon hasonló jellegű iskola is volt, ott is ugyanebben a 2 időpontban felvettük a teszteket, tehát akkor, amikor a kísérleti iskolában mielőtt elkezdték volna az oktatást, akkor a kontrolliskolában is, és ugyanígy 6 hónappal később, és így párhuzamosan futottak a hagyományos, meg ez a Ciliék által kifejlesztett módszer. A végén azt találtuk, hogy a 6 hónappal későbbi újratesztelésen azt néztük meg, hogy mennyit fejlődtek a gyerekek. Ez egy több alskálából álló eszköz volt, és 3 alskálán is azt találtuk, hogy sokkal hatékonyabb volt, vagy szignifikánsan hatékonyabb volt ahol kimondta, sokkal hatékonyabb volt a Ciliék által kifejlesztett módszer. Ez azt jelenti, hogy azonos időszak alatt, tehát ez alatt a 6 hónap alatt a kísérleti iskolában többet fejlődtek a gyerekek, mint a kontrolliskolában, méghozzá annyival többet, hogy ez statisztikailag kijelentető, hogy nagyon valószínűtlen, hogy ez a különbség a véletlen számlájára lenne írható. Tehát azt gondoljuk, hogy a kísérleti iskolában azért fejlődtek többet a gyerekek ezekben a kompetenciákban, mert ezt az oktatási módszert használtuk, amit használtunk. A kísérleti iskolában sokkal jobban megtanulták a gyerekek kimondottan ezzel az új módszerrel történő óraolvasást, tehát a 24 órás óraleolvasását, ami annyiban talán nem tűnhet elsőre meglepőnek, hogy hiszen ezt csak ebben az iskolában tanulták. De ez mégis fontos eredmény, mert a negyedikeseknek is jobban ment, akik 3 éve már az eredeti hagyományos 12 órás módszerrel tanultak, és ennek ellenére a 24 órást valahogy nagyon gyorsan megragadt, és nagyon jól fejlődött nekik. És, ami szinte nagyon fontos, hogy közben nem romlott a 12 órás óraleolvasásának a képessége sem. Nekem is van egy iskolás lányom, aki tanulta nemrég az óraleolvasást, és hát nem volt vele nagyon boldog. Nem tudom, hogy a 24 órással boldogabb lett volna, ezt így nem tapasztalatok hiányában nem jelenthetem ki, de az biztos, hogy szívesen megnéztem volna, mert felnőttként annyira megszoktam ezt a 12 órát, hogy nem is jut eszembe, hogy sok minden rajta nem természetes. A 24 óra az meg olyan természetesen, organikusan, logikusan adódik benne egy csomó minden, úgyhogy kíváncsi lettem volna a saját lányom esetében is egy ilyen mini hatásvizsgálatra, hogy működik, de ez most már nem fog kiderülni, de az biztos, hogy a 12 órát azt nem szerettem nagyon, és egyébként ennek kapcsán eszembe jutott, hogy gyerekként én sem tanultam meg túl könnyen a 12 órát. Szerencsére akkor jöttek ki ezek a kvarcórák, ezek nagyon divatosak voltak a 80-as években, amikor gyerek voltam, és az első adandó alkalommal egy kvarcórát kezdtem használni, úgyhogy ezzel meg is kerültem ezt a leolvasási problémát, amit a nagyapám nagyon utált, azt mondta mindig, hogy ez nem óra, ez az óra, aminek lapja van, és körbe megy rajta mutató. Úgy tűnik, hogy ez a módszer tényleg ajánlható az eredményeink alapján, mint egy olyan új megközelítése az idő és az óraleolvasással kapcsolatos kompetenciáknak, amely nagyon gyorsan tanulható, és legalábbis több részterületen kimutathatóan több fejlődést eredményez ugyanannyi idő alatt, mint a megszokott módszer.